Soma Edith vagyok, Miskolcra érkeztem, és a Budapest étteremnek vagyok a tulajdonosa. Ez egy magyar étterem, autentikus magyar étterem Torontóban, és 2015 áprilisában nyitottuk az éttermet, 9 éve. Étteremben dolgoztam, amikor megérkeztem Kanadába, ott kezdtem, mint mosogató. Persze nem beszéltem angolul abban az időben, 98-ban, amikor megérkeztem. Tehát egy kicsit nehéz volt munkát találnom, tehát ezáltal elkezdtem magyar éttermekbe mosogatói állást keresni, hogy csak tudjak egy évet dolgozni, és akkor úgy terveztem, hogy hazamegyek egy év után. Megtetszett nekem ez az egész éttermi munka és az egész körforgás. Próbáltam itt maradni, ami egy kicsit nehezen jött össze, de végül is, ahogy látjuk, most már összejött egy pár év után. 20 év után volt lehetőségem egy éttermet kinyitni, tehát ezt kitűzte magam egy célnak, és végül is megvalósult ez a cél. A végzettségemben kertész vagyok, tehát vágott virágokkal foglalkoztam Magyarországon, Nagykerbe, és azért jöttem el Magyarországon, mert szüleimnek adósságok volt, tehát kellett, hogy kifizessem az adósságukat, és ezért indultam el Magyarországra, és akkor Kanadát találtam meg. Egy ismerős által érkeztem ide. Nem hiszem, hogy Magyarországon vendéglátással kezdtem volna foglalkozni, szerintem inkább a szakmámon maradtam volna, és nekik dolgoznak mai napig is szerintem. És menedzseltem ott a Nagykert Miskolcon, és nagyon jó volt, élveztem. Szeretek emberekkel foglalkozni. Először kezdtük egy kisebb helyen, és felköltöztünk egy sokkal tágasabb helyre. Volt egy kis élelmiszerboltunk, és amellett találtam egy kis helységet, azt kibéreltük, és azt végül is kirenováltuk étteremnek, tehát végül is megépítettük az éttermet ott. Rá egy év múlva kivettük a másik oldalt, ez egy kis apartment volt, azt megcsináltuk egy másik oldalnak. Az első helységünk egy 24 személyes helység volt, utána hozzányitottuk a másik oldalt, abból lett 52 személyes helység, de még mindig kicsi volt a helység, mert nem tudtunk igazából rendezvényeket készíteni. Mikor már kezdett lejárni a szerződésünk, akkor elkezdtünk helység után nézni. Ahol most vagyunk, ők megkerestek végül is minket, hogy érdekel-e minket. A Covid miatt az előző lakók kiköltöztek, és ez egy üres helység volt. És akkor eljöttünk megnézni ezt a helységet, és nagyon-nagyon jónak találtuk, hogy itt azért lehet csinálni rendezvényeket, van egy kis kerthelység elől, 95 személyes, és 16 személyes a kerthelységünk. Tehát mi láttuk ezt az egész potenciát, csak tudtuk, hogy több dolgozó lesz szükségünk. Tehát utána volt egy olyan egy-két év, ami még ugye fel kell tennünk a dolgozókat, és megtalálni azokat az embereket, akik magukénak érzik ezt az egészet, és úgy végzik el a munkát, ahogy kell. A partneremmel kezdtük, és plusz egy pincér volt kint, és utána szépen lassan kifejlődtünk, tehát volt két pincér, tehát szépen lassan vettük fel a dolgozókat, a pénztárcánk meg megengedte, és ugye hát végig együtt dolgoztunk a partneremmel. Reggel hajnalban lementünk, főztünk, utána kinyitottunk, utána az embereket szervíroztuk. Tehát sokat dolgoztunk az étteremben, eljutottunk oda, ahol most vagyunk. Úgy érzem, hogy talán sikeresnek mondhatjuk az éttermet egy év után. Partneremmel vagyok tulajdonos, ő Fülöp-szigetekről való, 18 dolgozónk van, 9-kor nyitunk ki, és este 9-ig vagyunk nyitva, tehát két műszak van nálunk, és magyarok dolgoznak a konyhában, kint vegyes magyar pincéreink vannak, és Fülöp-szigeti pincéreink vannak. Nagyon nehéz magyar pincét találni Torontóban. Kipróbáltunk más nemzetiségűeket, kanadaiakat, franciákat, de nem nagyon jött nekik össze. Tehát a magyar ételnek tudni kell az, hogy tálalod, hogy készíted el, és ezt egy magyar talán jobban tudja, mint hogy elkezdünk valakit tanítani, és hosszú hónapok után sem tudja, hogy igazából mi a rendes módja tálalni ezt az ételt, vagy megfőzni ezt az ételt. A kezdet az egy kicsit nehéz volt, nem volt kész minden engedély, amikor kinyitottunk, utána lezárták az éttermet, tehát kicsit nehéz volt a kezdet, de utána, amikor sírítettük az éttermet, tehát minden kritériumnak megfeleltünk, utána rendben volt minden, és nagyon egyszerű volt végül is vinni az éttermet. Csak meg kell újítani minden évben az engedélyünket, tehát ez a része ez nem annyira bonyolult most már így egy pár év után. Kellett lenni egy tervrajznak az étteremhez, meg kivettünk egy üres helységet. Fűtés szempontjából mindennek rajta kellett lennie. És mi akkor még nem tudtuk, hogy ezt meg is kell valósítanunk nyitás előtt. És ugye nem volt elég a pénzünk, mi kinyitottunk az engedélyt, amit kaptunk Torontó városától. Közben kiderült, hogy ez az engedély nem elég ahhoz, hogy az étterem nyitva legyen. Tehát le kellett zárnunk két hónap, és ezt ugye ezt az egész tervet be kellett fejeznünk. Fűtés, mindenek meg kellett felelni. Utána tudtunk újra nyitni és teljes erővel dolgozni az étteremben.
napi szinten nagyon sokat dolgoztunk, tehát tényleg ilyen reggel 5-kor lementünk főzni, lefőztünk, és akkor utána ugye szervoztuk az italt, de ilyen napi 16-18 órákat dolgoztunk ahhoz, hogy beinduljon az étterem, és hogy sikeresek legyünk ezzel az étteremmel. Kicsit nehéz 9 évünk volt, mert ugye közben volt a Covid, és el kellett a dolgozókat egy picit engedni szabadságra, úgymond. Tehát egy kicsit nehéz időszakon mentünk keresztül, de talán most már jutottunk oda, amikor felköltöztünk ide. Rá egy év múlva már úgy érzem, hogy egy kicsit sikeresebb volt az étterem, tehát vannak rendezvények nálunk, és jönnek az emberek, visszajárnak az emberek, tehát azért ez egy ilyen 7-8 évben került, mire eljutottunk erre a szintre az étteremmel. Amikor kinyitottuk, akkor még volt sok magyar étterem, szám szerint nem tudom mennyi volt, de biztos volt 10 Toronto és környéke körül. Nem láttam azt, hogy ezek az éttermek igazából autentikus ételeket szolgálnak a kedves vendégeknek, és ezért gondoltam azt, hogy nyitok egy éttermet, és most már Torontóban nem sok magyar étterem van, tehát talán még egy van bent a piacon, ami igazából tájföldi étterem és magyar étterem együttesen, de igazából autentikus magyar éttermet nem lehet találni. Vannak is kifőzdék, de egy étterem, ahol be tudsz ülni, és zenét hallgatni, magyar zenét esténként, olyan hely már nem nagyon van Torontóban. A lehetőségünk beszerezni magyar termékeket, ami nagyon jó Torontóban. Magyar fűszereket, magyar gulyáskrémet, piros aranyt, ami ugye egy nagyon fontos alapanyag az ételeknek. A magyar kolbászokat, pirséket, debrecenét. Próbálom olyan helyeken beszerezni a hozzávalókat, ahol tudom, hogy megvan a minősége az ételnek. És most már talán vannak azok az ízek, amikre azt mondom, hogy igenis ez autentikus íz. A első perctől kezdve sok magyar vendég volt, és olyanok is, akik már itt születtek, de a szüleik magyarok voltak. Volt egy társaság, egy association, aki támogatott minket. Tehát mikor kinyitottuk az ajtót, már voltak vendégeink, és ez elég jól indult nekünk. Rengeteg magyar él itt a környéken, vagy magyar háttérrel rendelkező emberek élnek itt. Talán most már, hogy nincs más magyar étterem, még többen járnak ide, úgymond. Tehát más nemzetiségek is, nem csak magyarok. Tehát ilyen 50-50%-en azt mondanám. Hétfőtől csütörtökig közepes a forgalmunk, én úgy érzem, vagy egy kicsit kevesebb, mint közepes. De viszont a péntek, szombat, vasárnap nagyon forgalmas. Tehát van, hogy sorba kell állni, rezervációt kell csinálni, vagy várni kell az asztalra fél órát például. De próbálunk mindenkit hétvégén leültetni, nem elengedni a vendégeket, tehát próbálunk úgy dolgozni, hogy jó legyen. A forgalom szempontjából végül is az egész hónapot kell néznünk. Tehát amikor látom azt, hogy oké, ez még mindig oké, mert a hétvége behozza a hét elejét. Tehát így azért még mindig jól zárunk minden héten. Van élő zenénk csütörtöktől vasárnap estig, délután 5 órától kezdődik az élő zene. A hétvégén általában a partik vannak, tehát péntek, szombat, vasárnap általában keresztelők, volt rá például egy esküvő. Voltunk a Hangara Fesztiválon, és ez volt az első fesztiválunk. A futrokot én már megvettem 4 évvel ezelőtt, mert ugye terv volt, hogy kiviszem a lángost, és áruljuk a lángost. Magyar fesztiválra készített a trakk. Minden nap járunk ki a trakkal, bejárunk a városközpontba, a kórházakhoz, vagy elmegyünk a másik oldalra a városba. Most nagyon akarnak kiadni food truckokra engedélyt. Az engedélyeztetés nagyon sokba kerül egy food trucknak. Biztonsági szempontból a trakk megfeleljen, hogy a útra kész legyen, akkor amik benne vannak a gáztűzhelytől kezdve minden megfeleljen az, hogy biztonságos legyen. Körülbelül 8 engedélyt kellett beszerezni, mielőtt el tudtunk menni a városhoz, akkor nekünk ki kellett váltanunk egy másik vezetői engedélyt, és utána még egy engedélyt kellett beszereznünk, ami több ezer dollár volt, végül is ezt 6 hónapra tudtuk most megvenni. Ez egy kicsit drága volt, úgy érzem, 4700 dollárt fizettünk érte, de ezzel az engedéllyel mehetünk a városba. Elég nehéz parkolni a városba, tehát nagyon kevés helyen tudsz megállni egy food truckkal most már. Próbálják visszaszorítani az egészet. Sok helyen próbálnak minket elküldeni, hogy jó, itt nem állhattok, de vannak bizonyos helyek, ahol ki vannak téve, hogy csak ezzel a permittel, csak ezzel az engedéllyel állhatsz meg. És akkor ott meg lehet állni, 5 óránál nem állhatsz ott tovább. De viszont, ha például most a tópartra járunk le, a tóparton már korán ki kell vinni a trakkot, hogy lefoglaljuk a helyünket, ez egy új vállalkozás újra. Annyi szerencsék van ezzel, hogy ismerik az éttermet sokan, és ez mind a két vállalkozás szempontjából jó, hogy az étterem segíti a food truckot beindulni, és a food truck segíti megismerni az éttermet. Nagyon sokat dolgozok most a food truckon, hogy beindítsuk ezt az üzletet a partneremmel.
végül is ketten megyünk, most mi nincs alkalmazottunk. Ugyanazsem most, mint amikor elkezdtük az éttermet. Nagyon nagy szerencsém van, egy nagyon jó menedzserem, aki viszi az éttermet nekünk. Nagyon jó munkásaink vannak most már, akik ott vannak az étteremért. Persze minden nap bejövök én is, ugye, mert bejövök, mert itt töltöm fel a foodtruckot, viszont vásárolni mindig én járok az étteremnek. 80%-ban a foodtruckkal foglalkozom, és 20%-kal foglalkozok az étteremmel. Általában ilyen reggel 6-tól éjfélig dolgozok most minden nap. Hajnalban járok vásárolni, és akkor utána megyünk a foodtruckkal. Általában 11 órakor nyitjuk a foodtruckot ebéd előtt. 3 óráig vagyunk az egyik helyen, és akkor átmegyünk a másik helyre. Tehát végül is este 9-kor zárunk be a másik helyen, utána ugye összepakolunk, kitakarítunk, hazavisszük. Utána el kell otthon mosogatnom persze. Ez rengeteg időt és energiát vesz igénybe. És odafigyelés, tehát nem lehet hiba. Tehát amit eladunk, ami kimegy a kezünkből étel, annak jónak kell lennie. Újra érzem azt, amit mikor kinyitottam az éttermet, mikor dolgoztam az étteremben, és én adtam ki az ételt, mert most már itt nem én adom ki. Újra érzem azt a szenvedélyt, amikor dolgozok. Tehát akármilyen fáradt vagyok, de oda kerülöm, hogy a munkához kerülök, akkor, és elkezdem kiszolgálni az embereket, akkor ez a fáradtság, ez megszűnik, ez elmúlik. Szerintem mindenki így kezdi, hogyha igazából oda teszed magad, és érdekel az, amit csinálsz. Tehát nem fog semmi simán menni. Akik vállalkozást szeretnének kezdeni Torontóban, én csak azt tudom nekik üzenni, hogy kitartás. Kitartás, kitartás, kitartás. Nem szabad feladni az első nehézségnél. Nagyon, nagyon nehéz úton fog mindenki végigmenni a vállalkozással, de ha egy 10 évvel elmondtad, hogy sikeres vagy, akkor talán megéri megcsinálni ezt az egészet. De rá kell szánni az időt, az energiát. Nem magadért legyél, hanem a vendégekért legyél, és akkor sikeres leszel.